Tudom, hogy azt szeretnéd hallani, hogy minden rendben lesz, és könnyebb lesz, mint amennyire most tűnik. Nem lesz az, csak még egyre nehezebb lesz. Fájni fog a fejed, meg fogod unni, megkérdőjezed, hogy vajon jó egyetemet választottál-e, jönni fog a mentőautó, egyre szarabb lesz az egész. És te ezt imádni fogod. Vannak emberek, akik elszúrják, akik nem tudják befejezni, akik nem viszik sikerre, te nem vagy az. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy tudod mit, nem, ma gyenge voltam, de te nem vagy az. Utál a tanár? Ennél jobban sosem utált még. Szeret a tanár? Ezután szerelmes lesz beléd. Nincsen ember ezen a planétán, aki alkalmasabb arra, amit neked kell csinálnod, mint te. Vedd fel a boxkesztyűt! Ma van az a nap, amikor a könyvek remegve tekintenek ránk, nehogy még egy kicsit jobban tanuljuk őket. Mi vagyunk a magolás urai, és seggen még sosem ültek úgy, mint ahogy ma fognak. Ezt garantálom. Tudom, hogy azt szeretnéd hallani, hogy minden rendben lesz, és könnyebb lesz, mint amennyire most tűnik. Nem lesz az, csak még egyre nehezebb lesz. Fájni fog a fejed, meg fogod unni, megkérdőjezed, hogy vajon jó egyetemet választottál-e, jönni fog a mentőautó, egyre szarabb lesz az egész. És te ezt imádni fogod. Vannak emberek, akik elszúrják, akik nem tudják befejezni, akik nem viszik sikerre, te nem vagy az. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy tudod mit, nem, ma gyenge voltam, de te nem vagy az. Utál a tanár? Ennél jobban sosem utált még. Szeret a tanár? Ezután szerelmes lesz beléd. Nincsen ember ezen a planétán, aki alkalmasabb arra, amit neked kell csinálnod, mint te. Vedd fel a boxkesztyűt! Ma van az a nap, amikor a könyvek remegve tekintenek ránk, nehogy még egy kicsit jobban tanuljuk őket. Mi vagyunk a magolás urai, és seggen még sosem ültek úgy, mint ahogy ma fognak. Ezt garantálom. Tudom, hogy azt szeretnéd hallani, hogy minden rendben lesz, és könnyebb lesz, mint amennyire most tűnik. Nem lesz az, csak még egyre nehezebb lesz. Fájni fog a fejed, meg fogod unni, megkérdőjezed, hogy vajon jó egyetemet választottál-e, jönni fog a mentőautó, egyre szarabb lesz az egész. És te ezt imádni fogod. Vannak emberek, akik elszúrják, akik nem tudják befejezni, akik nem viszik sikerre, te nem vagy az. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy tudod mit, nem, ma gyenge voltam, de te nem vagy az. Utál a tanár? Ennél jobban sosem utált még. Szeret a tanár? Ezután szerelmes lesz beléd. Nincsen ember ezen a planétán, aki alkalmasabb arra, amit neked kell csinálnod, mint te. Vedd fel a boxkesztyűt! Ma van az a nap, amikor a könyvek remegve tekintenek ránk, nehogy még egy kicsit jobban tanuljuk őket. Mi vagyunk a magolás urai, és seggen még sosem ültek úgy, mint ahogy ma fognak. Ezt garantálom. Tudom, hogy azt szeretnéd hallani, hogy minden rendben lesz, és könnyebb lesz, mint amennyire most tűnik. Nem lesz az, csak még egyre nehezebb lesz. Fájni fog a fejed, meg fogod unni, megkérdőjezed, hogy vajon jó egyetemet választottál-e, jönni fog a mentőautó, egyre szarabb lesz az egész. És te ezt imádni fogod. Vannak emberek, akik elszúrják, akik nem tudják befejezni, akik nem viszik sikerre, te nem vagy az. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy tudod mit, nem, ma gyenge voltam, de te nem vagy az. Utál a tanár? Ennél jobban sosem utált még. Szeret a tanár? Ezután szerelmes lesz beléd. Nincsen ember ezen a planétán, aki alkalmasabb arra, amit neked kell csinálnod, mint te. Vedd fel a boxkesztyűt! Ma van az a nap, amikor a könyvek remegve tekintenek ránk, nehogy még egy kicsit jobban tanuljuk őket. Mi vagyunk a magolás urai, és seggen még sosem ültek úgy, mint ahogy ma fognak. Ezt garantálom. Tudom, hogy azt szeretnéd hallani, hogy minden rendben lesz, és könnyebb lesz, mint amennyire most tűnik. Nem lesz az, csak még egyre nehezebb lesz. Fájni fog a fejed, meg fogod unni, megkérdőjezed, hogy vajon jó egyetemet választottál-e, jönni fog a mentőautó, egyre szarabb lesz az egész. És te ezt imádni fogod. Vannak emberek, akik elszúrják, akik nem tudják befejezni, akik nem viszik sikerre, te nem vagy az. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy tudod mit, nem, ma gyenge voltam, de te nem vagy az. Utál a tanár? Ennél jobban sosem utált még. Szeret a tanár? Ezután szerelmes lesz beléd. Nincsen ember ezen a planétán, aki alkalmasabb arra, amit neked kell csinálnod, mint te. Vedd fel a boxkesztyűt! Ma van az a nap, amikor a könyvek remegve tekintenek ránk, nehogy még egy kicsit jobban tanuljuk őket. Mi vagyunk a magolás urai, és seggen még sosem ültek úgy, mint ahogy ma fognak. Ezt garantálom.